Hát de az a nehezebb lassan menni. Hát az a nehezebb, nem akarsz. Na én így nem tudok. Vagy ügetek nagyon, vagy lassan megy. Tud? Doli tud, meg te is, csak én nem. Úgy érzem, hogy pattogok, mint a nikkelbolha. Nagyon jó. Látod, veled csinálja a Duli velem, nem, mely lusta vagyok, meg ő is lusta kutya velem. Mi csak szépen el vagyunk, mint a befőtt. Én is épp felvettem. Nagyon klassz. Tényleg 3 hónap. Még nincs. Ja, nincs 3. A február meg 5. Gyönyörűen fog. Látod, hogy mennyit tanítottál rajta? Igen. Jaj, nagyon jó.